üdvözlöm a közös tér nézőit. A mai adásban a Vámház körúti vásárcsarnokot mutatjuk be. A vásárcsarnok a millenniumi építkezésnek az egyik legnagyobb vállalkozása volt. Ekkor előtte határozták el, illetve a főváros olyan dinamikusan fejlődött, hogy meg kellett oldani a fővárosnak az egészséges élelmiszerrel való ellátását. Az ideig köztéri piacok voltak, különböző nyitvatartási időpontokkal, ahol sátrakban, napon nem lehetett biztosítani azt, hogy egészséges élelmiszerekkel lássák el a megnövekedett fővárosi lakosságot. Ez igazán egy fedett vásár volt, de biztosította az ellenőrizhető élelmiszernek a szükséges követelményét. Tehát viszonylag vékony falakkal épült, soha nem volt fűtött. Pest Csamu volt a tervpályázaton nyertes tervet elkészítő építész. Az ő terve alapján épült, és nagyon sok szerkezeti újdonság látható ezen a csarnokon. Ez egy maga korában is újszerű épület volt. A vas szerkezet az ipari építészettel az egyre népszerű volt, de ilyen színvonalas vagy architektonikus szerkezeti szerepet sehol nem kapott, és esztétikailag ilyen nívosan kidolgozott vasszerkezet másút nem volt az ideig. Ugyanúgy eléggé érdekes anyaghasználat volt ez a látszó téglaburkolat, mert egy ilyen nagy igénybevételnek kitett épületnél a tisztíthatóság és a friss megjelenés az különösen fontos. Az acélszerkezet arra is alkalmas volt, és Pest Csamu többek között ezért is nyert a tervpályázaton, hogy egy olyan többhajós rendszert tudott kidolgozni, hogy a nyaktagoknál az alacsonyabb belmagasság és a kereszthajóknál nagyobb belmagasság szintkülönbsége miatt ilyen bazilikális megvilágítást tudott adni a felületnek. Több mint 10.000 négyzetméter az az alapterület, amit közvetlenül természetes fénnyel tudott Pest Csamu ezzel az építészeti kialakítással bevilágítani. Ez takarékossági okokból nagyon fontos volt, mert egy épületet nem elég megtervezni, hanem gazdaságon is kell tudni üzemeltetni. A másik nagyon érdekes szerkezet, az biztos nagyon sokan észrevették, hogy lejt a padlója a csarnoknak. Elég jelentős, másfél méteres lejtése van ezen a majdnem 100 méter hosszon a padlónak. Ez nem a burkolati lejtés, ez szerkezeti lejtés, mert követelmény volt, hogy a különböző szinten lévő Pipa utcai és Sóház utcai részekről lépcső áthidalása nélkül közvetlenül be lehessen szállítani az árut minden oldalsó kapun a csarnokban. Ebből következett, hogy a oszlopok is, amiket látunk, ezek mind eltérő magasságúak. Ez az épület nagyon nagy vihart váltott ki annak idején, mert a korabeli újságokat olvassuk, nem nagyon örültek a kofák ennek a szigorú rendnek, amit itt a vásárcsarnok megkíván. A nagybani piac az egész országnak a termelőit fogadta, mindenhonnan érkeztek termelők, parasztok hozták be az áruikat, és a kerületi csarnok pedig elsősorban a környező lakosságnak a kiszolgálását szolgálta. Ezt elég hamar kinőtte elsősorban a nagybani piac a csarnokot, ezt az épületet, és már 1902-ben felvetődött, hogy innen kiköltöző a nagybani piac, és amikor az később ki is költözött, tehát a közraktárak területére akarták kivinni legelőször, akkor már az egész hatalmas épület kerületi piacként működött. Időközben, főleg a felújítás következtében nagyon-nagyon megváltozott a csarnoknak az arculata. Amikor a 94-ben, idén 20 éve, hogy újra megnyílt a megújított vásárcsarnok, egy egész más követelmény rendszernek kellett, hogy megfeleljen a csarnok. Az elkülönített árufajta beszállítási útvonalak kellettek, hogy legyenek zárt árusító üzletek. Az látjuk, hogy még annak idején majdnem szabad volt az egész tér, akkor volt igazán a legszebb a vásárcsarnok. Most ezek a zárt üzletek mosható felülettel, kötött technológiai renddel, nagyon szigorú technológiai és élelmiszer egészségügyi követelménynek kell, hogy megfeleljenek. Ezért alakultak ki ezek a sziget pavilonok, a közepébe pedig érkezik az az áruszállító lift, amelyik csatlakozik a pincei raktárzónához, és csatlakozik ahhoz a térszín alatt kialakított árufeltöltő
alagúthoz, amit a mostani felújításkor alakítottunk ki. Ezzel egy olyan tiszta rend alakult ki, hogy sikerült megoldani azt a problémát, amit irigykedve fogadtak nagyon sok vagy francia építészek, amikor itt jártak, mert ott nem tudták megoldani a vásárcsarnoknak az igen nagy áruforgalmát, ami Párizsnak a közepén érkezett, és lebontották Bátárnak a központi vásárcsarnokát. Amikor ezt átadták, és ilyen egybefüggő térként mégis láttatni lehetett az eredeti szerkezetet, és úgy, hogy a új mai követelményeknek megfelelően lehet az élelmiszerekhez is hozzájutni, akkor belátták, hogy ez a magyar út, ez egy sok építészet történeti műemlékvédelmi szempontból egy sokkal ígéretesebb út, mint amit ők választottak. És ezt igazolja az is, hogy ma központi vásárcsarnokba eljönni az nem csak budapestieknek egy igényes program, hanem a külföldiek számára is. Most a látogatóknak, vagy egy szombati forgalomnak a háromnegyedét már külföldi turisták adják ki. Ez egy kicsit látszik is a vásárcsarnoknak az ajánlatán, hogy szolgálja a turistákat is, de mégsem tudott el, vagy mégsem bovisodott el az az áruválaszték, amit itt kínálnak a külföldieknek. Nem véletlenül lett a tavalyi évben az egész világon az első helyen jegyzett vásárcsarnok, vagy ilyen piac, megelőzve az isztambuli bazárt is, amely csak a harmadik helyet érte el a budapesti központi vásárcsarnok. A Vámház körúti vásárcsarnok előkelő nemzetközi pozíciójának egyik záloga a jól működő piacfelügyelőség. De a piacfelügyelők nem csak higiéniai kérdésekben illetékesek. Ők betéve ismerik az eladókat és az ide látogató közönséget is. A piacfelügyelőségnek a dolga, hogy folyamatos kontroll alatt tartja mind a takarítást, mind pedig az elárusító helyeket, illetve az árusokat. Napi feladataink közé tartozik a csarnok tisztasága, az árusok mérlegellenőrzése, panaszok kivizsgálása, gombavizsgálat. Ezen a piacon elég széles a termék kínálat, mind a külföldiek, mind pedig a belföldiek számára. A nagyvásárcsarnok, hát Közép-Európa legnagyobb működő vásárcsarnoka, és a CNN is beválasztotta a legszebb vásárcsarnoknak, teljesen középkategória az ár. Minden célcsoport igényeit ki tudjuk elégíteni, vannak a drágább, jobb minőségű áruk, és vannak a kevésbé jó minőségű, olcsóbb termékek, tehát úgy gondolom, hogy mindenki megtalálja a magának és a saját pénztárcájának megfelelő terméket. A külföldiek elsősorban a hungarikumokat keresik, mint például téli szalámi, libamáj, piros paprika például, vagy a híres borok, magyar híres borok, illetve a népművészeti termékeket keresik még, például a matyóhímzés az nagyon, nagyon érdekli őket. És hát az ételeknél még ki kell emelni a tipikus magyar gulyáslevest, ami itt nagyon jól van elkészítve a csarnokban, pörköltet, tehát ezeket keresik inkább a külföldiek. A magyarok pedig ezeket az általános termékeket, ami a mindennapi szükségleteket elégítik ki. Például alapanyagok a konyhában, mint például burgonya, paprika, paradicsom, tehát ezek a zöldségek, meg a hústermékek, baromfi termékek, és a halat is már hál' Istennek egyre többen keresik. De vajon hogy látja mindezt a publikum? Belevetettük magunkat a piaci forgatagba, kereskedőkkel és vásárlókkal is beszéltünk az itt kapható termékekről, az idejáró közönségről és természetesen az árakról is. 19 évvel ezelőtt kerültem ide a csarnokba, előtte az Óbudai Közértvállalatnál dolgoztam, és hát 19 éve piacos vagyok, csarnoki dolgozó, amit nagyon-nagyon nagy élvezetet csinálok. Mi csak a tőkehússal, a marhahússal és egyéb ilyen négylábú állatokkal foglalkozunk, amiben benne van a birka, a bárány, a kecskehús, a gyönyörűséges borjú, a legjobb minőségű marhahúsokat forgalmazzuk, és a sertés húsból igazi magyar disznóhússal tartunk. Hál' Istennek megint visszatért az a 15 évvel ezelőtti feeling, hogy az emberek imádnak bejönni piacozni. A fiatalok is most már nem, ahogy észre, a saját gyerekeimből veszem észre, hogy nem a plázában mennek, meg nem mozizni mennek el, hanem eljönnek délután egy héten legalább kétszer, bejönnek a piacra, lángos, a sült kolbász, a hurka miatt,
és persze akkor körbenéznek a húsos standokon is. Nagyon-nagyon sok vevőnk van, akik a más piacok mellől eljönnek, mert nagyobb a választék itt, és kedvesebbek az eladók, a kereskedők. Az áraink is sokkal jobbak, mint a többi csarnokban, a többi piacon. Sajnos a legöregebb vagyok, 69-ben jöttem a csarnokba be. Főleg a zöldségfélékbe ugye 3-4 féle káposzta, akkor sárgalépa, fehérlépa, hagyma, krumpli, tehát ez az én fő cikkem. Én határozottan állítom, hogy a magyar áru egy villamos jegy alatt van. Most is lehet kapni 150, 140, 150-nél egy kiló krumplit, egy villamos jegyé 2-3 kilót, hagymát lehet kapni, káposztának 100 forint kilója, 128. Szóval én úgy érzem, hogy az árak nem nagyon emelkedtek a magyar árujé, de ha körbenézünk a külföldi narancsbanán is, majdnem egy euró alatt van egy villamos egy inkább, ugye ma 350 egy villamos egy, és az fölött nincs is magyar áru a pultokon. Most már azért van magyar paradicsom is, paprika is, kezd előjönni uborka, jönnek a káposzták, a magyar káposzták, fejes kell, hogy ilyenkor föllendül a piac, és akkor október-novemberre elfogy nagyjából a magyar áru, és akkor jön majdnem minden más. Tulajdonképpen még a káposzta félék és a zöldség, sárgalépa, fehérlépa, az eller, karalábé, ez meg a krumpli, hagyma, ez még kitart tulajdonképpen nagyjából egész évben. Többi már a pultokon külföldi áru sajnos. Mit szándékozik vásárolni? Olyan rendesek az urak, hogy félreteszik nekem a pacalt, mert egy óra múlva érek rá körülbelül, és akkorra jövök vissza, csíkozott pacalt, és csülköt veszek hozzá, kicsontozott csülköt. Mi lesz belőle? Ó, csülök és pacalt pörtölt csülökkel. Egy bélanapi rendezvény, bográcsba készítve. Gyakran jár ide a piacra? Igen, rendszeresen például húsvét előtt is itt a vásárlásom nagy részét itt csináltam, hajtottam még. Amúgy vidékről, Diósról járok. Mit vásároltál? Hát most egyelőre szalonnát túrós csuszához, de korábban vettem túrót is, meg fruktózós, narancsos, fahéjas sütit. De milyen gyakran jársz ide a csarnokba? Hát attól függ, hogy ha Pesten vagyok, akkor heti egy-két alkalommal, de körülbelül ez az arány. Szerinted mennyire divat az ma a fiatalok körében, hogy piacra járjanak? Én úgy látom, hogy egyre több család jön ki, és nem csak az idősebbek. Fiatalok körében max akkor, ha kollégisták, mert hát mégis olcsón és jó minőséget itt lehet beszerezni, de szerintem szoktak fiatalok is járni, már amennyire én látom, pláne külföldiek. Where are you from? I'm from Malaysia. What are you doing here in the market? Just buying some souvenirs back home, checking out the market, see what they have. And how did you find this market that it exists? We searched through TripAdvisor. And also I think like just passing by, we saw this big building, so we thought of just coming in. And I always think like visiting markets, you get to know the country better as well, because you know what the locals buy and what they eat and all. So then you already have some experiences of markets in other countries. What do you think about this market, comparing this market to those markets? This is very nice, quite organized, very neat, very clean as well. So I quite like it. Fruit section, like dried meats and paprika. A Vámház körúti vásárcsarnok vasárnapot kivéve a hét minden napján várja az érdeklődőket. A nyitvatartással kapcsolatban a www.piaconline.hu című weboldalon részletes tájékoztatást nyújtanak.